Sziasztok! Ha tanulsz magyarul, akkor tuti, hogy már neked is feltűnt az a kis makacs betű a szavak végén, a -t. Igaz? Na ne aggódj, ma végre megfejtjük a titkát, hogy a beszédet sokkal természetesebb legyen. Készen állsz? Akkor vágjunk is bele. Képzeld el a szituációt. Bemész egy kávézóba, és csak egy finom kávét szeretnél. Logikus lenne, ha azt mondanád, kérek egy kávét. De nem. A magyarok valamiért mindig odabigyeztik a végére azt a furcsa t hangot. Na de miért? Mi a csodát csinál az ott? Nos, pont ezt fogjuk most kideríteni szépen lépésről lépésre. Oké, akkor ismerkedjünk is meg ezzel a bizonyos bűvös t betűvel. Hidd el, ha ezt megérted, az egész magyar nyelvtan sokkal tisztább lesz. Tényleg egy kulcsfontosságú dologról van szó, ami mindent a helyére tesz. A megfejtés kulcsa egyetlen szó, a tárgy. Hogy mi az a tárgy? Hát az a dolog, vagy akár személy, amire a cselekvés irányul. Mondjuk iszol egy kávét. A kérdés az, mit iszol? Hát a kávét. Vagy olvasol egy könyvet. Mit olvasol? A könyvet. Látod? Ez a t olyan, mint egy kis zászló a szó végén, ami azt kiabálja, hogy hé, én vagyok az, akivel csinálnak valamit. Ilyen egyszerű. És akkor most jöjjön a legfontosabb, az egyetlen szabály, amit meg kell jegyezned. Komolyan, ez az aranyszabály. Készen állsz? Nagyon egyszerű. Ha a mondatban van egy cselekvés, és van valami, amire az irányul, akkor arra a szóra tegyél egy t. Ennyi. Tényleg. Mondjuk el még egyszer, hogy bevésődjöl. Csinálsz valamit valamivel, akkor arra valamire rárakod a t. Kész. Oké, akkor bontsuk le ezt két szuperkönnyű lépésre. Első lépés, keresd meg a mondatban a tárgyat. Tedd fel a kérdést, mit vagy kit? Mit iszol? Mit eszel? Megvan? Szuper! Akkor jöhet a második lépés. Egyszerűen csak bigyesd a -t betűt a szó végére. Tényleg ennyi az egész. Nézzünk is pár konkrét példát. Figyelj és ismételd velem. Lassan mondom. A sör szóból lesz sört. Tehát iszom egy sört. Rendben? Jöhet a következő. A kávéból lesz kávét. Tehát kérek egy kávét. És végül az autóból pedig autót. Tehát vezetek egy autót. Ugye, hogy hallod a különbséget? Ott van a végén az a kis jelző. És hogy miért ennyire fontos ez az egész? Van egy nagyon jó kis hasonlatom erre. Ha lehagyod a t-t, az olyan, mintha Tarzan magyarul beszélnél. Tudod, én akar víz. Persze mindenki megérti, hogy szomjas vagy, de hát nem hangzik túl elegánsan, ugye? Viszont abban a pillanatban, hogy oda teszed a ragot, és azt mondod, én vizet akarok, bum, azonnal természetesen folyékonyan hangzik. Oké, és ha idáig eljutottál, és megértetted a t lényegét, akkor most jön a jutalom, mert ezzel a tudással kapsz egy igazi magyar szupererőt. Ez pedig nem más, mint a szabad szórend. Hidd el, ez az egyik legmenőbb dolog a magyar nyelvben. Nézzük a klasszikus macska-egér példát. Angolul a szórend kőbe van vésve. The cat eats the mouse. Világos. De ha megfordítod, the mouse eats the cat, hoppá, már is egy teljesen másik, elég furcsa történetet kapunk. Na de magyarul mi azt mondjuk, a macska eszi az egeret. Figyeld, az etrag ott van az egér szón, mint egy szuper erős ragasztó. Emiatt teljesen mindegy, hova teszed a mondatban. Mondhatod úgy is, hogy az egeret eszi a macska. A jelentés? Semmit nem változik, a rag miatt mindig tudjuk, hogy szegény egér járt pórul. Szóval a lényeg, ez a kis T betű kristálytisztán megmondja, hogy ki lesz a vacsora, bárhol is álljon a mondatban. Ez a magyar nyelv igazi szabadsága. Olyan, mint egy beépített GPS a szavakban, ami mindig megmutatja, kire vagy mire irányul az akció. Jó, ez eddig tiszta sor. De biztos benned is felmerült a kérdés, mi van az olyan szavakkal, mint a ház? Próbálj csak ki. Házt. Hát ez nem hangzik túl jól, sőt, szinte lehetetlen kimondani. Akkor ilyenkor mi a teendő? Nos, a magyar nyelvnek erre is van egy szuper megoldása, a kötőhangzók. Ezek kis segítő magánhangzók, mint az a, e, o vagy ö. Az egyetlen feladatuk, hogy segítsenek nekünk. Képzelj el egy kis hidat a szó és a -t rak között, hogy könnyebb legyen kimondani. Lássuk a gyakorlatban. A ház szóból nem házt, hanem házat lesz. Látod?
Ott van az az segítő, vagy a kert szóból kertet lesz, az segít. De mondjuk a sörnél sört. Ez tök könnyű kimondani, ide nem kell semmi. A szabály igazából a te füledben van. Ha nehéz kiejteni, akkor valószínűleg kell oda egy kis segítő hang. És tudod mit? Mielőtt azt gondolnád, hogy ez valami földön kívüli magyar furcsaság, gondolj csak bele, az angol is csinál ilyesmit. Igaz, csak a névmásokkal. Ugye te sem mondod, hogy I see he, a helyes az, hogy I see him, vagy I see them. A szó alakja megváltozik, hogy mutassa ő a tárgy. Na, mi magyarok ugyanezt csináljuk, csak éppen minden főnévvel. Elég vagány, nem? Na, eleget okoskodtunk, jöjjön a gyakorlat. Készen állsz egy kis közös agytornára. Nézzünk pár mondatot, és próbáljuk meg együtt helyesen kitölteni őket. Lássuk? Itt is az első. A mondat így szól. Szeretem a magyar nyelv, pont. A nyelvszót kell betenned a megfelelő alakban. Na, mit gondolsz? Hagylak egy kicsit gondolkodni. És a megoldás? Nyelvet. Sikerült? Szuper vagy. Ugye a nyelv szó mással hangzóra végződik, ezért kell a kis segítő E betű. Szeretem a magyar nyelvet. Nagyon jó. Jöhet a következő kör, ez egy picit trükkösebb, figyelj. Kérek egy alma balabanc. Mi kerül az alma szó helyére? Na? A helyes válasz almát. Bravo! Ez egy fontos kis apróság. Ha egy szó arra végződik, az a tárgyrag előtt szinte mindig hosszú ára változik. Figyeld csak! Alma, almát. Érzed a különbséget a kiejtésben? Kérek egy almát. Nagyon-nagyon ügyes voltál. Most már tényleg tudod, mi a T betű titka. Ismered az aranyszabályt, sőt még a magyar szupererődet is. A tudás most már a tiéd, nincs más hátra, mint használnia való életben. És végezetül jöjjön egy házi feladat. De ez a legfontosabb. Nézd most körbe a szobában. Mit látsz? Válasz ki egy tárgyat. Mondjuk egy asztalt, vagy egy telefont. Szuper. Most pedig mondd ki hangosan. Például, látok egy asztalt. Vagy fogom a telefont. Gyerünk, próbáld ki! Ez a legelső lépés, hogy a tudásod a mindennapjaid részévé váljon. Gyakorolj sokat, és meglátod, pillanatok alatt rá fogsz érezni. Nagyon köszi, hogy itt voltál ma velem. Sziasztok!